A két legutóbbi videómban a karóbahúzás és a kerékbetörés fokozatait ismertettem, mint a történelmi középkor halálos ítéleteinek végrehajtását, valamint elmondtam, hogy a kivégzést megelőző napokban milyen megszégyenítést, megalázást és kínzásokat kellett elszenvednie az elítéltnek, hogy teljes legyen az uraság és a nép öröme. Ugyanis az idő tájt, ha volt is valamiféle szórakozási lehetőség, az messze elmaradt a nyilvános tortúra okozta örömöktől, leszámítva a megkínzott és kivégzett áldozat családtagjait, ugye ezt gondolom egyértelmű. Ezen részletekben nem kívánok itt is belemenni, akit érdekel, az nézze meg a 614. és 615. videómat is. Na de vissza ez a bizonyos fűrészhalálhoz. Ja, és azt még megemlítem, hogy aztán a szórakoztatáson felül a nép uraik iránti folyamatos engedelmességét is garantálták ezek a rendezvények, nem csupán a szürke, nyomorúságos hétköznapokból való kiemelés és szórakoztatás volt vele a cél. A fűrészhalál kegyelmesebb módja volt a kivégzésnek egyébként, mint például a karóbahúzás, a kerékbetörés vagy a nyújtópad, hiszen ezzel a módszerrel, a fűrészeléssel azért viszonylag gyorsan megölték a bűnöst, de közben mindenképpen ügyelve rá, hogy a halál beálltáig a lehető legtöbbet szenvedjen. A végrehajtás úgy nézett ki, hogy két függőleges oszlophoz kötözték a meztelen férfit vagy nőt fejjel lefelé lógva, ugye fölül a bokájánál fogva, nagy terpezben. Az oszlopok aljához pedig a két csuklót rögzítették. Az oszlopok olyan távolságra voltak helyezve egymástól, hogy az áldozat egy ilyen csillagformát mutasson. Annak, hogy fejjel lefele rögzítették az elítéltet, az volt a célja, hogy az agyba tóduljon a vér jelentős része, így szinte lehetetlenné téve a fűrészélés hatására történő fájdalom okozta eszméletvesztést, a lehetséges eszméletvesztést. Ezután a hóhér egy kis egyemberes fűrésszel, vagy két hóhér egy hosszabb kétemberes fűrésszel elkezdte a gerinc mellett fűrészelni az áldozatot, de csak óvatosan, nehogy túl hamar vége legyen a látványosságnak. A fejjel lefelé lógás hatásaként nagyon sokan még akkor is éltek, amikor már a mellkasban a szív mellett járt a fűrész, de van olyan leírás is, ami arról számol be, hogy már az állkapcsát fűrészelték az áldozatnak, mire meghalt. Minden esetre rendszerint a fejjel lefelé lógatásban sem bízott meg 100%-ig a kivégzést elrendelő uraság, ezért minden alkalommal odaállítottak egy segédet egy vödör vízzel, akinek az volt a feladata, hogy árgus szemekkel figyelje az elítéltet, nem ájuldozik-e, és ha azt látta, hogy kezd elalélni, akkor arcon zúzdította vízzel, hogy azonnal észhez térítse. Ez volt a fűrészhalál. Köszönöm a figyelmet!